Van Kairónak egy szemétből épült negyede a Mokattán hegyen. Szorgalmas keresztény koptok élnek itt, mintegy 25 000-en abból, hogy a város hulladékát gyűjtik, válogatják és feldolgozzák. A nagyváros hulladékának egyharmadát, a napi 1000 tonna szemetet 80%-ában újrahasznosítják. A nyereségből pedig nem költöznek el szebb helyre, hanem templomokat építenek a hegyben. A 10. században élt szent életű, szegény cipészről, Szent Simonról elnevezett, 40 évvel ezelőtt épült, mintegy 20 000 főt befogadó barlangtemplom, amely Egyiptom legnagyobb vallási célú épülete egyben, rendszeresen meg is telik. Az itt élők ugyanis vallják, jobb az a szegénység, amely közelebb visz Istenhez, mint az a gazdagság, amely elválaszt tőle. كل الناس اللي بتتكلم عربي بقول لك المسيح بيحبك فاتح ايديه المسيح جاي للمسيحي للمسلم للبودس انت في دير القديس سمعان دير المحبه اللي الايمان نقل فيه الجبل اتنقل بالايمان. A Mokattán az a hegy, amely a hagyomány szerint felemelkedett és elmozdult Szent Simon imádságára és a keresztények hite erejéből, a kalifa és az arabok megdöbbenésére. Személygyűjtőknél nem tudtam visszatartani a könnyeimet elég sok ideig. Engem az érintett meg legjobban, hogy azt a pénzt, amit ők összegyűjtenek, azt nem arra használják, hogy mondjuk elmenjenek nyaralni, hanem építenek egy új templomot. Tényleg a szemetet hordják, és szinte saját házaikban válogatják, és abban a környezetben élnek, az a közösség hozott létre egy ilyen hatalmas alkotást. Több templomba bementünk, ahol akár kolostorokba belépőjegyet kértek, de ez a szegény közösség nem kért belépőjegyet, hanem a végén azt mondta, hogy amit gondoltok, annyit adjatok ti is. Kairó kopt negyede egy római erőd körül alakult ki, még az arab hódítás előtt. Itt található már több mint 100 éve a Kopt Múzeum is. A Kopnegyed főtemploma a függőtemplom, amely az egyik legrégebbi, 7. századból származó kopt templom Egyiptomban. Nevét onnan kapta, hogy a városfal erődítmény felső szintjére épült, önálló alap nélkül. A középkorban itt volt a kopt pápák székhelye. Érdekes a kopt pápa választás menete. Többkörös szavazással a különböző egyházi testületek 3 csúcsjelöltet választanak, majd közülük egy szintén kisorsolt kisgyermek húzza ki a győztes nevét egy kalapból. Így hatalmi mesterkedések, szövetségek helyett Isten akaratának adnak teret. Szintén a Kopnegyedben található az a 4. századtól létező Szent Szergiusról és Bacchusról elnevezett templom, amely ott épült, ahol a Szent Család, Jézus és szülei 3 hónapig laktak egyiptomi útjuk végén. Kútjuk és házuk alapjai az altemplomban láthatók.
engem megfogott így a végén az, vagy a végére összeállt az, hogy mennyire sokat jelent ennek a kopt egyháznak az, hogy az Úr meglátogatta őket, és hogy nagyon sok beszélgetésből, meg eseményből, meg amiket láttunk, az jött át nekem, hogy ők mennyire őszintén vágynak erre a közelségre, hogy Jézus közelében legyenek, és hogy milyen nagy kiváltság ez. És hogy idáig nekem ez egy zárójeles rész volt, hogy Jézus Egyiptomban is járt, csak egy ilyen mellékvágány, itt pedig ez az egyház ebből él, és ebbe gyökerezik a lelkiségének egy jó része. A Szent György templom a kairói görög ortodox közösség főtemploma. A kopt katedrális Kairó Abbaszia negyedében van. Ez a koptok főtemploma. Az 1968-ban átadott Szent Márk katedrális körül valóságos kis városrész alakult ki. Áll mellette a régi templom is, amely néhány éve robbantásos merénylet színhelye volt. A katedrális freskói a kopt egyház ősi és közeli múltját egyaránt megörökítik. Az, ahogy a freskókba odafestették azt, hogy a nővérek milyen munkát végeznek most a nővérek, egy freskó arról, a másik freskó pedig a vértanúk, ami szintén nem olyan régen történt, és nem csak ezek a bibliai alakok, hanem hogy megvan a lelkiségnek az a mély hagyománya, és ugyanakkor mégis kapcsolják ahhoz, ami a mai életben van. De nem éreztem ezt hogy nagyon rámentek volna erre a mi-ők kettősségre, tehát hogy mi attól vagyunk koptok, hogy mi nem muszlimok vagyunk, vagy ők a mi ellenségeink. A koptok első pápájuknak Márk evangélistát tartják, az ő ereklyéje egy részét 1968-ban kapták vissza Velencéből, az ottani Szent Márk székesegyházból, miután a Velencei Köztársaság kereskedői a 9. században egyszerűen magukkal vitték azokat Velencébe. Az erekje most a katedrális alatt lévő kápolnában tekinthető meg. Itt van a pápai rezidencia is, ahol lehetőségünk volt találkozni a jelenlegi kopt egyházfővel, II. Tavadrosszal, aki a 118. a kopt pápák sorában. Én egy angol kifejezését különösen is megragadónak találtam. Love in action. A szeretet, amely cselekedetekben jelentkezik meg. És egész itt létünk alatt éreztük, azt hiszem mindnyájan, egyrészt a lelkületüknek ezt a szeretetteljes voltát, de azt is, hogy ez konkrét cselekedetekben is megmutatkozott. Szeretetben munkálkodó hit a koptoktól, én ezt tanultam. Megtudtuk tőle többek között azt, hogy a kopt szó az egyiptomi szó rövidüléséből keretkezett, és hogy a koptok számára a munkát, a szeretetet és a hitet 3 folyadék, az izzadság, a könny és a vér jelképezi. Életük mindhárom odaszánásáról, feláldozásáról szól. Hazafelé menet a szállás felé beültem a régi templomba, és hát nem sok idő kellett, hogy oda jöjjön egy kisgyerek megkérdezni kedvesen, hogy megmutathatja a templomot. Mondtam, hogy igen, és nem nagyon tudott angolul, de mutogatott az ujjaival, ide is, oda is mentünk. Döbbenetes volt, ahogy egy közösség elkezdett működni. Rögtön oda jöttek nagylányok, elkezdték ezt a kedves jelenetet filmezni. Kérdeztem, hogy ismerik-e, azt mondták, hogy persze. Jöttek nagyfiúk is, egy idő után most már ők jöttek velünk, nem a lányok, így adták egymásnak. Tehát, hogy mennyire figyelnek egymásra. Gondolom kora reggeltől késő estig, nyüzsgés, jövés, menés, mint egy jól szervezett mékas. Nem nagyon emlékszem arra, hogy mikor voltam részei ennek, vagy mikor éltem át így egy közösséghez tartozást.
Mennyire természetes számukra az, hogy templomba járnak, és hogy újra azt hallottuk, akár csak azt, hogy építenek új templomot, vagy még akkor itt bővítenek, vagy amikor elmondta, hogy minden nap van istentisztelet, vagy mise, hogy a családok másként szervezik az életüket. A fiatalok nem az alkohol köré gyűjtik a barátságaikat, hanem a gyülekezetben. És hogy a családok azok nem a Netflix előtt ülnek, hanem elmennek és meglátogatják a kolostorokat. Kairó külső negyedében áll Mária fája, amely éppen ott nőtt, ahol egy kút mellett édesanyja megfürdette a gyermek Jézust. Bár a fa egy része már kiszáradt, még van élő hajtása, miután ferences szerzetesek több száz éve újraültettek egy tövet. Maadiban, Kairó nílusparti negyedében még megnéztük azt a templomot, amely a Szent Család nílusi átkelésének állít emléket. Itt volt emberemlékezet óta a Komp kikötő. A nílusparti templomba mentünk el, és elkezdett esni az eső, és kicsit az objektívem nedves lett, egy pár csepp rá esett, és nem töröltem le. A pátriárka is beszélt nekünk a könnyekről, és úgy fotóztam azt a templomot. Ezen tűnődtem el, amint már sokszor így a képek készítése kapcsán, hogy milyen sokszor van, hogy a tisztánlátás az egy rontott kép, és ebből is tanultam, és nem kell mindent helyre tenni, nem kell mindent letörölni, nem kell mindent letisztítani. Ugye ez az ország sem erről szól, hogy minden gyorsan helyre teszünk, letisztítunk, és mégis vannak alapdolgok, amik a helyükön vannak. Átéltem azt, hogy igenis, tehát most úgy rátette a lélek a pecsétjét arra, hogy testvérek vagyunk. Tehát, hogy nem csak a fejben, hanem valahol a zsigerek szintjén is ez megjelen. Amikor először neki vágtunk, akkor még nem volt minden készen. El kellett indulnia egy légitársaság új járatának. Meg kellett nyílni üzemszerűen a pápai rezidenciának. Föl kellett épülni egy testvérünknek, akinek az egészségállapota bizonytalan volt. De lehet, hogy nem is csak ez, hanem nekünk is el kellett készülnünk. Tulajdonképpen ezt csak reméltük az elején, hogy lesz valami olyasmi is, ami megszólít minket személyesen. Komoly úton mentünk, többen is át, és talán mindenki, és ez egy fontos élmény volt. Mit jelent neked Egyiptom? Azt jelenti, hogy a fogságtörténetet Isten szabadítás történetét tudja változtatni. És azt is jelenti, hogy Isten kihoz onnan, ahol most vagy. Amen.